Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Ó, irgalmas Jézusom! Fájdalmas volt a földön szent életed. Szörnyű kínok között fejezett be művedet, felfeszítve a kereszten, és mindezt irántunk való szeretetből tetted. Szeretetből megengedted, hogy megnyissák szent oldalad. Szívedből két forrásként vér és víz fakadt. Ez lett irgalmat forrása. Itt lennek a lelkek enyhülésre, vigasztra. Az oltári szentségben itt hagytad számunkra irgalmadat, szereteted rendelte ezt, hogy az élet szenvedéseiben, fájdalmaiban, jóságodban soha ne kételkedjem. Ha lelkünkre az egész világ nyomorúsága nehezedne, egy pillanatra sem szabad kételkednünk. Csak bízzunk, hisz végtelen az ő irgalmának ereje. A bűnbánó lélekre szeretettel néz Istenünk. Bízzál lelkem, ha megjelölt is a bűn skarlátja, mert ha Istenhez közeledsz, oltalmat nyersz nála. Ha őszintén hozzáfordulunk, benne eltűnnek bűneink, s lelkünk nyomorúsága. Ő kiegyenlíti minden tartozásunk, ha ráhagyatkozunk. Urunk és Teremtőnk, áldott légy, egész világ magasztald Uradat mély alázattal. Adj hálát Teremtődnek mindenért, és hirdesd, hogy felfoghatatlan Isten irgalma. Dicsértessél feltámadott Urunk, aki jelen vagy köztünk az oltári szentségben. Hálás és boldog szívvel térdelünk lábad elé a megváltás művéért, az átszúrt oldaladból született egyházadért, a természet feletti életért, melyet adományoztál nekünk minden szentségért és kegyelemért, mellyel folyamatosan halmozol minket. Köszönjük az élet ajándékát. Köszönjük Faustina nővér küldetését, és minden általa kiesdek lett kegyelmedet. Halálod óráján átszúrt oldaladra, megsebzett kezeidre és lábaidra szegezzük tekintetünket. Öleld át karjaiddal a szentatyánkat, a papokat, szerzeteseket, és vond őket irgalmas szívedhez, hogy irgalmasságot tanúi lehessenek. Nyújtsd oda átütött kezedet a beteg embereknek, hogy érezzék irgalmasságod erejét. Emeld sebektől fénylő kezeidet a hitetlen, megfáradt, bizalmatlan és közömbös emberek feje fölé, hogy irgalmasságod fénye ragyogjon fel nekik is. Emeld fel jóságos kezedet, és áld meg az igazságosokat, hogy megerősítést kapjanak a jóság élet útján. Vedd megsebzett karjaid közé a haldoklókat, hogy haláluk nyugodt és boldog legyen. Nyisd meg a mennyország kapuit a tisztító tűzben szenvedő lelkeknek, hogy ők is mindörökké dicsőítsék irgalmasságodat. Nyújtsd ki átütött kezedet hazánk, Magyarország és az egész emberiség fölé, hogy sebeidből kegyelem áradjon, és újítsa meg ennek a földnek az arculatát. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Úrunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben,
hiszem a katolikus Anya Szent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Az első tized előtt Faustina nővér szavai. Nagy irgalom Istene, aki kifürkészhetetlen szereteted és irgalmad jeléül elküldted nekünk egyszülött fiadat, nem utasítod el a bűnösöket, hanem végtelen irgalmad megnyitotta nekik is kincsedet, amelyből bőségesen meríthetnek nem csak mentséget, hanem a legnagyobb szentséget is, amelyre eljuthat egy lélek. Amen. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, testét és vérét, lelkét és istenségét. Engesztelésül bűneinkért, és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Második tized előtt Jézus szavai. Titkárnőm, írd! Sokkal inkább nagylelkű vagyok a bűnösökhöz, mint az igazakhoz. Értük jöttem le a földre. Értük ontottam véremet. Nem kell félniük hozzám közeledni, nekik van legnagyobb szükségük irgalmamra. Ó, ha a bűnösök ismernék irgalmamat, nem vesznének el oly nagy számban. Mondd el a bűnös lelketnek, hogy ne féljenek hozzám jönni. Beszélj nekik nagy irgalmamról. Amen. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, testét és vérét, lelkét és istenségét. Engesztelésül bűneinkért, és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért.
irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazd nekünk és az egész világnak. Harmadik tized előtt Jézus szava. Azt akarom, hogy ismerd meg mélyebben szeretetemet, melyel szívem a lelkekért lángol, s mindezt akkor érted majd meg, amikor szenvedésemen elmélkedsz. Kérd irgalmasságomat a bűnösök számára. Vágyom az ő üdvösségükre. Ha egy bűnösért megtört szívvel és hittel elmondod ezt az imád, megadom neki a megtérés kegyelmét. Így szól ez a rövid kis ima. Ó vér és víz, amely Jézus szívéből törtél elő, mint az irgalom forrása, bízom benned. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztel is ő bűneinkért, és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Negyedik tized előtt Jézus szavai. Mondd meg a lelkeknek, ne emeljenek gátat saját szívükben irgalmasságom elé, amellyel hat karok rájuk. Irgalmam minden szívben működik, amely ajtót nyit neki. Amint a bűnösöknek, úgy az igazaknak is szükségük van irgalmamra. A megtérés és kitartás egyaránt irgalmam kegyelme bennük. Amen. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, testét és vérét, lelkét és istenségét. Engesztel és sül bűneinkért, és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazd nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért.
irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmazz nekünk és az egész világnak. 5. tized előtt Faustina nővér szavai. Ó Jézusom, keserves kínszenvedésed emlékére ne engedd elveszni a lelkeket, melyeket legszentebb véred árán váltottál meg. Ó Jézusom, véred egyetlen cseppje elég lenne valamennyi bűnösért. Bár a bűn, a gonoszság és hálátlanság tátongó mélységét jelenti, az értünk lerót ár összehasonlíthatatlanul magasabb, ezért bízzon minden lélek az Úr szenvedésében, reménykedjen irgalmában. Amen. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, testét és vérét, lelkét és istenségét. Engesztelésül bűneinkért, és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért. Irgalmazz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, Szent erős Isten, Szent halhatatlan Isten, irgalmazz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, Szent erős Isten, Szent halhatatlan Isten, irgalmazz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, Szent erős Isten, Szent halhatatlan Isten, irgalmazz nekünk és az egész világnak. Könyörögjünk! Urunk Jézus Krisztus, áldj meg és védj meg minden jó akaratú embert ezen a világon, és mindazoknak, akik távol állnak tőled, adj jó akaratot, indítsd őket az igazság keresésére, és segítsd őket, hogy téged megtaláljanak, megismerjenek, megszeressenek, és soha el ne hagyjanak. Engedd kérünk, hogy a te végtelen irgalmasságoddal találkozzanak, mielőtt igazságoddal kellene szembesülniük. Amen.